Kedves hallgatóink, ahogy én ezt korábban ígértem, a vendégünk megérkezett, most már nem csak a Fehérvár Televíziót a médiacentrumon belül, hanem a Vörösmarty Rádió szerkesztőségében, és Kovács Szilárd, veterán légierő sorkatona. Igen. Üdvözlöm, nagy örömmel köszöntöm a stúdióban. Jó napot kívánok, Kovács Szilárd vagyok. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Közös ismerősünk egyébként már ajánlotta Kis Tibor a figyelmembe munkásságát, és nem tudtam nem észrevenni Vakler Lajos sorozatát sem, hiszen azért Lajossal mi tartjuk a kapcsolatot, kihez milyen vendégek érkeznek, vagy hogyan, és ő is jelezte fel, hogy Gyuri azért egy mesterségem címere, vagy egy fehérvári beszélgetések, hogy ez volt ugye a televízió műsorában is. Említettem önnek és a hallgatóknak is, hogy számomra mindig nagy öröm az, hogy olyan vendéget láthatok, vendégül, aki amiről beszél, az elhivatottság, az a mindene, az élete jelentős része. Sokszor van ilyen, hogy az élete a hivatás az élete, és akkor oly szerencsés az, aki azt teheti, amiben jól érzi magát. Én azt mondtam, hogy veterán légierős sorkatona, de nagyon szeretném, ha visszamennénk a múltba, honnan táplálkozik ez a vágy, ez a kiteljesedés, ezt a családból hozta, tehát valahol Kovács Szilárd is el kellett, hogy kezdje. Hát igen, az úgy kezdődött, hogy édesapám ugye a háborúba született, tehát ő még a régi rendszerben volt katona, és akkor úgy mesélt történeteket, tetszett nekem, akkor ugye felcseperedtem, iskolába jártam, munkába, minden, és akkor bevonultam katonasághoz, és akkor egyből Szentkirályszabadjára kerültem harchélikopter ezredhez, Bakony 87 harchélikopter ezred, igen, és ott szolgáltam, mint őrkatona. És közben én már előtte figyelgettem a repülést, ugye a Top Gun, meg az ilyen újságokban figyelgettem, és akkor mondtam, hogy milyen jó lenne repülni, vagy legalábbis megérteni ezt az egész dolgot, ami ott fönn történik. Meg érdekelt mindig a technikai vívmányai ugye a repülésben, meg más egyéb helyeken is, és akkor így figyelemmel követtem ezt, tehát hogy ott szolgáltam Szentkirályszabadján, az teljesen más. Mikor valóságban kapja az ember a dolgokat, és akkor ott azért harchelikopterek között voltam, és mikor éjszakai repülés volt, megírtam az első Szentkirályszabadjáról írásomat, és akkor itthon jól fogadták a katonák, meg a pilóták is, úgy vettem észre, de a legjobb, mikor külföldön nemzetközi oldalon publikáltam, és 100 000-es nagyságrend csoport, de ez tényleg nemzetközi, és 814-en belájkolták, 30-an megosztották. Tehát akkor úgy éreztem, hogy valami jót írtam le. Ezt tulajdoníthatjuk az első sikerélménynek és az nem, mert civil írásokkal foglalkoztam először csak. Először írtam a természetről, már a természetet is szeretem, az bekerült a Fehérvár újságba, és akkor a Bakonyi István író, főszerkesztő, ő rakta beválogatta a többi közé, mert volt egy ilyen összesítés, és akkor én nagyon örültem ennek, hogy bekerülhetett egyetlen egy írásom oda, és akkor az úgy jól esett, és utána mentem át a katonai szférába, mert katonai csoportokban vagyok jelen most is, meg már régóta nagyon, és sokan ismernek, elismertek már, a vezérkari főnököm, a felette lévő hadseregparancsnokom is, tehát ezek nagy dolgok nekem, hogy idáig el tudtam jutni egyáltalán. Végignéztem azt az interjút, amelyet Vakler Lajos kollégám készített, és ahogy beszélt erről az egész éráról, valahol úgy éreztem, minthogyha ön arra is törekedne, hogy egyfajta értékmentés, egy újabb generációnak átadni azt, amit átélt, és ez azért is örvendetes számomra, mert valahol, ha megengedi, egy cipőben járunk a tekintetben, hogy nekem viszont a rádiózás a mindenem, és amikor manapság már olyan modern a rádiózás, hogy már semmi nem élő, meg mindent felveszünk előre, meg egyebek, szóval az sava íze borsa. Kimarad. Úgy pontosan, tehát kimarad, és ezt láttam, vagy ezt érzékelem, amikor beszél, amikor mondatokba foglalja, de ezek szerint akkor jó volt a ráérzés. Igen, jó volt. Hát én az egyediség, a természetesség híve vagyok. Tehát... Ez nyilván a sorkatonáknak, a csapattársaknak is egy elismerő érzés, mert hát valljuk be őszintén, hogy mindenkinek jól esik az, amikor a tetteiről, a cselekedeteiről egyfajta véleményt alkotnak, pozitív, jönnek a visszajelzések, és tényleg ezt leírtad, erről beszéltek, elolvasták rólunk, amiben rólunk volt szó, azért csak vannak ilyen visszajelzések, igen. Hiszen ez valahogy táplálja a további. Persze, hát tábornok urak, sorkatonák is, tehát akik velem szolgáltak egy időben, olyanok is, például Veszprémben van egy tűzoltó ismerősöm, neki is tetszik, amit csinálok, de író barátom is van, aki katonai képregényt ír, most befutott vele bestseller lett, neki is tetszik, pedig ő sokkal előrébb van, mint én, mert hát befutott bestseller lett a képregénye.
Nagyon jó kapcsolat főzi, és beszéljünk róla, szeretném, hogyha beszélnénk róla a vezérkari főnök, légierő korábbi vezérkari főnökéhez. Kosicki Attila tábornok úr, hát azért ő nyilván, amihez már a nevét adja, azért én arra is kíváncsi lennék, hogy milyen volt az első megkeresés, hogy és milyen... Hát ez úgy történt, hogy Veszprémben voltam honvédelmi napon, ugye visszajártam oda, mert Szent Király szabadjáról is szó lesz, nem csak Veszprémről. Ott megismerkedtem egy felderítő katonával, még a régi időkből való, és nagyon komoly tudással rendelkezik. Nagyon jó barátságban vagyunk, és akkor a Kosicki Attilával előtte levelezgettem írásba, és akkor ott volt a személyes találkozó, és akkor onnantól datálódik a személyes találkozásunk, és nagyon jóban vagyunk, sőt, megosztja az írásaimat is, amelyik tetszik neki, és nem kell könyörögni, vagy hogy mondjam, tehát ő magától csinálja. Ami tetszik, azt tetszik, kész. Én így... Azért nyilván, hogyha már egy ilyen magas pozícióban, rangban lévő személyiség a gondolataival azonosul, megosztja, ez nyilván egy elismerő dolog lett, és igen. Csak bízom benne, hogy egy vagy későbbi könyv vagy kiadvány lesz, akkor esetleg még egy előszóval is csatlakozhat hozzá, mert az, ahogy ő reagált rá, azt hiszem nem minden nap. Igen, tervben van egy könyv, csak hát anyagi vonzata van, ugye már meg is vették volna a könyvemet többen, csak hát nem igazán jól jöttem volna ki belőle anyagilag, és ezért nem lett kiadva. Van egy könyve már kiadva, egy civil, 4 példányba adtam ki, az egy első példányt a Kosicki úr kapta, másodikat Cserpalkovics úr, mert azzal is jóba vagyok, így beszélő viszonyban, tehát ismer engemet, tudja ki vagyok, meg más emberek kaptak, meg egy a helyi könyvtárban van, ahol élek. És Kovács úr, mi történik akkor, hogyha most a beszélgetésünket halván valaki, vagy valakik a civil társadalom az időközben már leszerelt korábbi sorállományból ötletekkel, egyéb segítségekkel szeretnének élni, és azt mondják, hogy mi ebben látunk jövőt, fantáziát? Hát örülnék neki, most is támogatnak elég sokan, sőt elit katonákkal is kapcsolatba állok, azok is támogatnak elég szép számba olyanok, akik ismernek, és akkor ez a könyv ez nem csak rólam szólna, meg nem csak a repülésről, ez egy ilyen összegzés, tehát lenne benne valós történetek is, az a tervem, egy pár darab, a sajátommal együtt, meg a repülés, meg a többi írásom, ami a katonasághoz kötődik, úgy mondom. Az, hogy a vezérkari főnök úrról sikerült kapcsolatot felvenni, és ez gyümölcsöző, mondhatni a szakmai barátsággá alakult át napjainkban, azért legalább akkora főhajtás, mint Oberfrank Pál esete. Azért az sem lehetett egy egyszerű dolog. Kossuth díjas, Jászai Mari díjas, érdemes színművésszel felvenni kapcsolat, és ez az ön egyik írását, ő ezt közreadja, nem akárhogyan. Most sajnos ez egy rádiós, nem tudom bejátszani, bár lehet, hogy valamilyen módon ezt meg tudom szerezni a hangfelvétel, de a televízióban készített beszélgetés során ezt bejátszották Vaklerovics kollégámék. Igen. Ez hogy történt? Hát ez egyszerű emberi dolog volt, megkerestem privátba, írásba, beszélgettem vele, és lementem egy személyes találkozóra, bemutatkoztam, és onnantól kezdve ő elfogadott egy valamilyen szinten, és akkor mondom, veszteni valahol nincsen, megkérem, mint egyszerű ember, és akkor rábólintott és megtette. Nekem igaz, időbe tellett neki, mert sok az elfoglaltsága, de nem felejtette el, honnan jött, tehát látszik benne, hogy igazi ember, úri ember. A katona útja. Igen. Miről szól azok számára, akik még nem ismerik? Hát nem ez hallották? A katona életet jellemzi, igaz, szép irodalmi formában, mert én úgy próbálom megírni, mert nem akarok nagyon belemenni a dolgokba sem, mert úgy akarom, hogy tetszen az embereknek, de azért valami valóság alapja is legyen a dolognak. Tehát nem tudom ugyanazt visszaadni semmibe sem, mert hát nem vagyok annyira benne. Akár az eddigieket figyelembe véve, a jelenből kiindulva, vagy esetleg majd a jövőben a témaválasztás, az hogyan történik? Emberi sorsokat próbál feldolgozni, esetleg olyan ismerősöket, barátokat, egykori barátokat, akik nem kaptak kellő figyelmet, vagy önmagában a hagyományőrzés, értékmentés, és ezeket az élményeket továbbadni? Ez mind benne van, mert ugye vannak olyan katonák, akikről nem is lehet tudni, tehát semmilyen formában se, de mégis megérdemelnék azt, hogy kitüntessék, vagy egy jó szó minimum. Tehát azért teszik a dolgukat háttérbe, és rájuk fér nagyon is az, hogy biztassák, hogy tudják, hogy mögöttük áll a honvédség. A Fehérvár Közéleti heti lapunkban is volt már írása korábban. Jelen pillanatban hogy telnek a napok? Hát most is volt egy katonai írásom, elég jól sikerült. Nemzetközi oldalakon is fut azért szerencsére.
úgyhogy nincsen, meg hát tervezgetek sok mindent, mert veterán találkozót szervezek, zárt körűt, tehát ez sok ismerősöm van, úgyhogy ismernek, aztán hát nem akarom elkiabálni a dolgokat, majd minden kiderül, vannak tervezetek, de majd amikor már kész van, akkor... Két nevet mondok, és itt én is felkaptam a fejem, szerintem nagyon sokan, amikor azt hallják, hogy Kapu Tibor és Cserényi Gyula. Azért, jó, én értem, oké, van összefüggés, de azért ez önnek nyilván nem azt fogom mondani, hogy mély víz bója nélkül, de azért ez egy nehéz terület mégiscsak. Hát igen, mert a repüléssel az űrrepülés is érdekelt. Ugye még iskolás koromban a Farkas Bertalan űrrepüléséről olvastam könyvet, ugye az iskolában, napközibe, és akkor nagy álmom volt, hogy találkozzak vele, és akkor, hogy kicsit megfogott a dolog, nem kicsit, nagyon megfogott a dolog, és akkor elkezdtem az irányba is érdeklődni. Tehát nem csak a katonai repülés, az űrrepülés, a civil repülés, tehát ez mind érdekel egy szintig. Balatonfüred, hajós kongresszus, és oda visszavárják. Hát remélem, hogy visszavárnak, mert az első az jól sikerült, meghívtak, az én írásom volt a promóciós anyag ottant, úgyhogy ennek nagyon örültem, találkoztam Farkas Bertalan úrral, az új űrhajósokkal is, és nagyon emberközpontúak, úgy vettem észre, tehát... Ma már hihetetlen, de azért 10-15 évvel ezelőtt még nem gondoltuk volna, hogy lesz egyszer egy Facebook, hogy annak milyen jelentősége van, és most itt tényleg magunk között vagyunk, és most tényleg azt kérdezem öntől, mert hogy az ön számára is nagyon fontos az értékmentés, ápolás. Én örülök, hogy itt a Fehérvár Média Centrumban önnel beszélgethetünk, de mi a helyzet az országos médiával? Látnak ebben azért lehetőséget? Van megkeresés, vagy kényes terület esetleg ön keresné bármely médiát, és nem kap visszajelzést? Hát inkább az utóbbi. Igen, sajnos. Hát ez van, nem tudok mit csinálni, itten érdekek diktálhatnak, vagy nem tudom micsoda, de fölvettem több médiával a kapcsolatot, nem igazán nyitottak rá. Elkeserítő, hiszen tényleg olyan dolgokat élünk meg, és nyilván nem fogunk ebben most közéleti politikát belevinni, de valahogy a honvédség, itt a Fehérvár Televízióban és a Vörösmarty Rádióban is egyébként a honvédséggel nagyon szoros kapcsolatunk van, és friss híreket, eseményeket mondok, ez valahogy helyi szinten itt jól működik, és valahogy országos szinten azt gondolna az ember, hogy mégiscsak, de hát sajnos mondaná. Nyilván nagyon sokat számít nem csak a civil társadalom, de a szakmai élet is. Igen. Tehát amikor a szakmán belül egy író ír önre, és azt mondja, hogy függetlenül attól, hogy még nem is ismerték, nyilván volt már ilyen, ez milyen érzésekkel tölti el? Hát kritizálnak elég rendesen, de ők szakirányú írásokat írnak, nem ilyeneket, mint én, teljesen más a kettő. Ők a maga módjukon nagyon jók, biztos vagyok benne, mert komoly emberek írnak, tehát nem akárkicsodák, de én egy másik szint hozok a dologba. Ezt tehát meg én csinálom, a nézők vagy az olvasók eldöntik ezt, hogy jó vagy nem jó. Visszakanyarodva a közösségi oldalakhoz, azért én azt is olvastam, hogy egyre több helyen szerepelnek az írásaigen lájkok, megosztások kapcsán. Igen. Francia ideg légiós csoport, az hogy is? Az hogy is? Hát vannak barátaim onnan is, tehát elit katonákkal barátkozok, nagyon sokkal, külföldiekkel is, és bevettek, tehát az a lényeg, hogy bekerülhettem, mert látták a dolgaimat. Tehát ott nem úgy van, hogy csak belépünk, aztán írjuk a dolgokat, hanem gondolom leinformálják az embert valamilyen szinten. Én bekerültem egy 100 000-es nagyságrendű csoportba, azt hiszem annyi a taglétszám. Ez nemzetközi, kiraktam egy írásomat, és 350-en belájkolták, abból 30 megosztás. Ugyanúgy volt a másik, a repülős csoport, 814 like, és ott is 30-40 megosztás. Egy kicsit, ha kérhetem, akkor most a sorkatonai életre menjünk vissza, amikor itt a Vörösmarty Rádióban a honvédséggel kapcsolatban érkeznek a vendégek hónapról hónapra, akkor ugye az összeállítást úgy kezdtük, hogy a civil társadalom azt látja, hogy itt vannak falak a laktanyák körül, időben ekkor és ekkor kijönnek, meg bemennek a katonák, de hát ott nagyon komoly logisztika és egyéb feladatok vannak. Nyilván, hogy publikus a légierő szempontjából, mi a kívülállók, mit érzékeltünk, mit nem érzékeltünk, és elnézést, hogy ezt mondom, és meg nem akarom bántani, de tényleg néha azt vettem észre, hogy egy külső kívülálló azt mondja, hát a repülősök helikopterre jönnek, mennek, aztán hát ez nem ennyiből áll. Ez egy nagyon fontos, sőt, az egyik legfontosabb. Hát ott ahol én szolgáltam, az egy városnak minősült, ugye 1000 fős volt elvileg, gyakorlatilag nem tudom pontosan mennyi, de ott mindenkinek megvolt a maga dolga, és azt
úgy kellett elvégezni legjobb módon, ahogy tudta, és ez így működött. Különben nem működött volna az egész. Tehát megfelelő vezetők, megfelelő beosztottak, ez így ment. Nagyon fontos önnek tehát ezt az írát ápolni, felszínen tartani, és azt is tudom, hogy a Szolidaritás katonáinkkal mozgalom koordinátoraként. Igen. Erről, ha beszélne nekünk, miben áll a jelentősége? Hát ez az alapítvány felállított egy katonai emlékművet az MVM dommal szembe, ott áll egy nagy kő, kifaragott kő, rajta van a katonai iskolákat megszüntették, ugye lebontották, annak emlékére lett felállítva, és akkor itt a veteránok, meg aktív katonák is beleszálltak, és akkor nem tudom pontosan, de majdnem 600 ember benne van, és összeraktuk a pénzt, és megcsináltattuk ezt a műemléket, és a Honvédség átvette hivatalosan, katonai emlékműnek van nyilvánítva, és ezt minden erőből csináltuk meg, mert úgy láttuk jónak, a vezetés is, hogy ezt meg kell csinálni. Mellette még vannak más projektek is. Épületek bontása, és tudom, hogy az ön szívének nagyon savanyú érzés volt az Üllői úton történtek. Igen. Nem csak önnek, hanem vagyunk még így jó páran. Hát, igen, tehát azért meg kellett volna valamit tartani abból, mert azért csak ott végeztek a katonatisztek, meg altisztek, meg nem tudom még kicsodák. Én speciál nem jártam ott, nem tudom milyen, mert én még nem kerültem oda, tehát nem láthattam, úgy mondom. Én kérdeztem már úgy röviden dióhéjban, hogy hogyan történnek az írások, azok kivitelezései. Volt már arról példa, hogy személyes élmény alapján írt, vagy valakinek az életét, amivel próbált segíteni neki vagy rajta? Volt persze, hát az írásom egy része a saját, tehát a harchelikopteres írásom az én élményem, az én beszámolom teljes mértékben, ahogy én megéltem ott azt az időszakot, mikor katona voltam, sorkatona, és akkor azt leírtam, és ez volt a lényeg, hogy nem gondoltam, hogy ez annyira tetszik külföldön, tehát ezt ideírtam magamnak, Magyarországra, meg akik benne voltak ebbe a szférába. Éppen tegnap előtt láttam ez egy kalandfilm volt, és történt, hogy elérkezett az utazás nagy pillanat egy család számára, és ez kint az Egyesült Államokon történik. Jó, tudom, az Egyesült Államok, ez meg Magyarország, de az, hogy egy korábbi generációval kapcsolatban milyen hatalmas a tisztelet, tehát egy veteránnak hogyan és miként adják meg a tiszteletet. Először ő szállt fel a repülőre, és teljesen mindegy, mint meg hogy, és ha csak bemegy egy boltba, ez olyan libabőrös érzés volt nekem, és hogy próbálta összehasonlítani az itthoni helyzetekkel. Hát jó, ebben most nem nyitunk, de látom. Másabb, sokkal másabb, igen. Repülés, autózás, motorozás. Igen. Ezt tudom még önről. Fontos, igen. Kiegészíti az írással kapcsolatos tevékenységét, vagy muszáj, hogy valahol, valamilyen formában egy kicsikét úgy le tudjon csendesedni? Hát én mindenféle területről próbálok írni, ami érdekes számomra. Igen, lecsendesedek, ha megírom, amit megírok, mert le tudtam írni. Aztán akinek tetszik, annak úgy is tetszik, én így vagyok vele, tehát én nem moralizálok ezen olyan sokat, mert nem kell. Arra volt már példa, hogy az írásával kapcsolatban valaki, vagy valakik, akár szakmai vonalon azt mondták, hogy elnézést, Szilárd, de ez egy kicsit sok. Igen, voltak ilyenek, de most, hogyha minden ilyenre adnák, akkor valószínűleg nem is írnák semmit. De valaki meg pont ezért kedveli, és ezért szeret végre valahogy valami más látásmódtal Igen. Tehát nem mindig csak az a jó, amit ők mondanak, vagy azok mondanak, van más véglet is azért. Egy mondatban már szó volt róla, hogy az ön számára a természet jelenléte, és abban való minden nap is nagyon fontos. Ja, a természet, igen, persze, mert természet azért megnyugtassa az embert, meg gondja, baja van, öröme azért ottan, de más. Tehát az meg lehet élni minden nap a természetet. Ez nem zárt világ, ez bárhol meg lehet élni. Beszéltünk a múltról, a jelenről, most azt kérdezem öntől, hogy az olvasók, a lendolvasók számára mi a jövőkép, mit várhatunk, mi a titkos vágy, vagy amihez ugye, és most tudom, hogy az anyagi segítség nagyon sokat jelent ahhoz, hogy akár egy könyv, de most ha a Facebook oldalt vesszük figyelembe, amit azért mindenki láthat, mi a jövő, a legnagyobb vágy, ami remélhető? Vágyam nincsen, mert nem vágyakozok, úgy mondom, csak próbálok terjeszkedni, és jönnek a dolgok egymás után, tehát nagyon sok minden beesett így az ablakon, szerencsémre lekopogom, mert nem is gondoltam, hogy idáig eljutok. Tehát vágyakozni, persze szeretném kiadatni a könyvemet, a katonakönyvemet, az nagyon jó lenne, meg az első civilt is,
De hát ez csak anyagiakon múlik, semmi máson, már az írás megvan. Facebook csatornán keresztül érhetik el ön, esetleg van már YouTube csatorna, vagy egyéb más? Fönn a YouTube-on van nekem a Fehérvár TV-től, ott tudnak nézni, ugye megkeresnek nevem szerint, 2 interjú, és a saját Facebookomon szoktam, meg van egy másik írói Facebookom is, már magáníró, vagy nem tudom már mi a megnevezése, és akkor ott meg lehet találni. De inkább a személyes Facebookomon, inkább ott szoktam publikálni dolgokat, mert jobban figyelik aztat. Azért egy könyv, ha megvalósul, és lesz majd egy író-olvasó találkozó, remélem, hogy a Vörösmarty Rádiót, a Fehérvár Média Centrumot meghívja. Mindenképpen. Jó. Nagyon köszönöm. Annyi az eltelt műsoridő, mint amennyi a televízión. Persze, tessék. Még hozzátennék, hogy azért Amerikába az űrhajós írásomat ki tudtam küldeni, Buzz Aldrin. És akkor a menedzsmentje először elolvasta, és akkor nagyon gratulált hozzá, megvan a hivatalos e-mail is, és utána kiküldtem a másik ügyintézőnek vagy menedzserének, most tök mindegy, mert ugye idős az úriember, és már csak ő él abból az Apollo 11-es csapatból, és elolvasta az írásomat, a második levélbe azt kaptam, és nagyon tetszett neki. Megint az a libabőrös érzés vett rajtam, hát, hogy úgy mondjam, erős behatást, hogy megint valakinek külföldre kell mennie ahhoz, hogy itthon felismerjék, hogy milyen tehetség. Annyi példát tudnék mondani itt most a legkülönbözőbb dolgokhoz, vagy dolgokkal kapcsolatban, de annak örülök, hogy legalább a Vörösmarty Rádió tud ebben részt venni. És rajtunk nem fog múlni a dolog, úgyhogy nagyon sok sikert kívánok önnek. Köszönöm szépen. Várjuk az írásokat, és az a kérésem, hogy jelezze felénk, hogy történik előrelépés. Mindenképpen. Jó érzés lesz az. Ilyenkor mindig azt mondja az ember, hogy majd megint előbb fogjuk látni külföldön elismerve a munkáját, mint itthon, de behúzhatjuk az X-et, hogy nálunk volt, és mi is drukkolunk neki. Köszönöm Kovács Szilárdnak, hogy most itt volt.